Na, mehet. Tóth István, EMT kvalifikáció 25Q1. Várj, ez gyorsan megmutatom. 60. Jó. Azt a végén majd, jó? Végén. Jó, gyere a kettőben, ez nyújts ki a kezed, csak hogy jó helyen van-e? Jó, egy picit lehet megemeljük. Jó, így jó lesz, úgy néz ki. Na, akkor ez lesz 8 perc. Indítsak ott nagy órát, hogy rápillantanál, vagy nem kell? Egyszerre. Te mondod közben, hogy... Jó. Jó. És akkor az legyen, hogy utána 1 percig azért szusszansz, jó? Jó. Na, akkor burpee box jump-al kezdjük. Over, igen. 10 másodperc. Kettő, egy, és megy. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 9. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, még 1. Lefele lelépjél, lépjél le. 9. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és jön a 12-es kör. 1. 2. Ez jó ez a tempó. 3. 4. 5. 6. 7. Ez az tök jó. 8. Ezt tartsd. 9. Még 3. 10. 11. 12. És kész vagy 12-vel, ez véletlen pluszba ment. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kettő. Három. Négy. Öt. Hat. Hét. Nagyon jó a tempó. 8. 9. 10. 5 percnél vagyunk. 11. 3. Még 2. Még egy utolsó. És csak átugrod. 15. Nagyon jó. Lehet bontani, ha akarod. 1. 2. De ha megy, menjen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4 és 5. 2 perc. 18-as jön. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Nagyon jó. 8. 1 perc. Be kell fejezni ezt. 9. 10, már csak 8. 11, gyere TG, 40. Picit pörög fel. 12. Bekezd. Fél perc. 13. Azaz, gyorsítod, egyből lezuhansz. 14. Nem fékezed magad szinte. 15, még 15, 16, menjél! Még 10, 17, még gyere egy, és egy szakítás belefér. Már azt nem kellett volna. Kész vagy. Mondom, egy szakítás belefér, kész. Jó. Oké, hogy van a lábad? Kicsit nem teszed fel a dobozra? Lefekszel, feltesz a dobozra, nem esik jól? Fél perc telt el.
és akkor ahogy megbeszéltük, és akkor utána felpakoljuk és megy. Össze-vissza le van csúszva, Tízsi. Igen. Jó. Így jó. Szorító. Na, várj egy picit, hogy nézzem meg. Jó. Teljesen nem akarsz arra nézni akkor, mert úgy látszik a legjobban a mélység. Csak viszont szembe volt a rudat. Kiírásban. Szembe volt? Jó így. Ez az. Egy guggolás. Ez az. Nagyon jó. Nyugi. Ez az. Szélesebbre fogsz. Nagy levegő, hosszan. Nagyon jó összeállás. Jó. Easy. Nem írták, hogy nem. Ruhát én percen van? Most vagyunk 11 percnél. Oké. Igen. Másfél. Na, keményen, Tízsi. Gyerünk! Ez az. Nagyon jó. Feszesen. Szélesen fogod, nagyon keményen. Akaszt a könyök. Fog, összeáll. Jó. Nem akarsz még egyet próbálni, vagy ennyi? Na, jó. Mennyi van fél perc? Aha, 40. Jó, akkor ez volt 46 kiló, ugye? Vagy 40-86. Akkor leállítom. Nem még a... Hát jó, de utána is tudunk mutogatni. De mindegy, jó. Így is kezdhetjük. Szóval itt van a rudacska. Van egy picike. 0,5-ös. 20-as. Jó. Oké, meg vagyunk. Köszönöm.